Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt. Csodálatos hétvégét kívánunk mindenkinek. Ismét egy forró levegős sütős recept. Egy nagyon kellemes ördögbatyút fogok elkészíteni. Nem tudom, mennyien ismeritek. Aki nem, az nézze meg a videót, készítse el. Család, barátok, szeretteitek örömére. Higgyétek el, nagyon pompás az étel. És ugye ördögbatyú a neve, az elnevezése. Na most itt töltelék szinten természetesen, ahogy szoktam volt mondani, nagyon sok variáció van. Lehet akár az alapanyagokat cserélni, dúsítani, elvenni belőle, ahogy gondoljátok. Megmutatom azt a formáját, ahogy nálunk szokott készülni, és nyilván a nevéből adódóan ördögbatyú, hát egy picit csípős van benne. Na most, és itt láthatjátok, egy picit csípős paprika krém. Aki nem szereti a csípőset, nyilván ezt a paprika krémet, édes paprika krémmel kicserélheti, és ennyi az egész. Tehát tökéletesen működik anélkül is a recept, pontosabban lecserélve, kiváltva édes paprika krémre. Na, nagyon gyorsan elmondom az alapanyagokat, kezdjünk mondjuk innen. Láthatjátok a főszereplőket. 4 szelet, körülbelül 200 g-os tarják, gyönyörűségesek, márványosak. Természetesen, hogy tölteni lehessen őket, ki fogom kloffolni. Láthattok egy jó nagy vizes zsemlét, füstölt tarját, egy kevés zsírra lesz szükségünk, egy nagyon kevés csirkemájra, 2 cuki petrezselyem csokor az előtérbe, nagyon-nagyon szeretjük, ráckevei pihac, ahogy szoktam volt ezt is említeni, most voltunk vásárolni, és az öreg úrtól, akitől szoktuk ezt venni, idős úrtól, bocsánat, elnézést, így sokkal jobban fogalmaznék talán, egy nagyon kedves idős bácsi, tőlük vesszük a petrezselymet, pontosabban tőle veszem a petrezselymet, mindig ilyen kis cuki kötegekkel fogad minket, na hát ilyen 4-5 csomaggal azonnal meg szoktam vásárolni, és higgyétek el, van helye, mindig van helye, elfogy nálunk a petrezselyem. Na, láthatok egy kevés majorannát, sót, borsot, piros paprikát, fokhagymát, gulyáskrémet, zöld hagymát, nyilvánvaló akár lehet csalottahagymával, vörös hagymával is dolgozni, akár még egy kis lila hagymát is bele lehet csempészni. Láthatok egy kevés lisztet, az említett paprikakrémet, és összességében 1 darab tojásra van szükségünk. Ennyi az össz alapanyag, pontosabban még egy kevés vízre, hiszen a zsömlét be fogom áztatni. Természetesen igény, ízlés szerint akár tejbe is ezt meg lehet tenni. Teljesen felesleges, mutatom nektek a részleteket, beröffentjük a sütőt, és megsütjük ezeket a kis finom, töltött batyukat, higgyétek el, hiba nem lesz benne. Kezdünk! Első lépésként foglalkozunk a tarjákkal olyan szinten, ki fogom kloffolni, egy nagyon picit be fogom kenni gulyáskrémmel, és épp előtte egy minimális só és borsréteget teszek hozzá. Tudjátok, magába a gulyáskrém, rengetegen elkészítettétek, nagyon sok a visszajelzés. Van, aki mondta, hogy soha többé más, csak ez, nagyon szépen köszönjük, tényleg fantasztikus készítmény, érdemes kipróbálni, érdemes eltenni belőle nagyobb mennyiséget, tényleg el lehet használni sok-sok ételni. Na, és ennél az ördögbatyúnál is ez tökéletesen is jól fog jönni nekünk. Tehát annyit fogok tenni, fűszerezek, épp egy picit bekenem ezzel a gulyáskrémmel, és a sóra visszatérve, tehát a gulyáskrém enyhén sós, óvatosan figyeljetek oda, nehogy elsózzátok az ételt. Jöhet a kloffolás. Na most, mivel be fogjuk tölteni a tarjákat, de viszont tarjáról beszélünk, forró levegős sütőbe sütjük, nyugodtan egy nagyon picit intenzívebben ki lehet kloffolni. 1. Legyen hely a tölteléknek, 2. Egy nagyon picit össze fog ugrani. Azonnal mutatom nektek, hogy én mire gondoltam. Természetesen oda kell figyelni, ne verjétek szét. Na, leleplezzük az elsőt, és mutatom nektek az arányokat, körülbelül ilyen vastagság legyen, ennél jobban ne verjétek szét, viszont ez már tökéletesen jó állapot nekünk, bocsánat, hogy gyönyörű szépen be tudjuk tölteni, meg tudjuk hajtani, és el tudjuk szúrni. Jöhet a következő 3 szelet. Elsőként jöhet a sózás, és természetesen ezeket a folyamatokat, amit láttok, mind a 2 oldalt meg fogom tenni. Nagyon kevés és minimális sót tettem rá.
jöhet a színes bors, és nyilván bármelyik kedvenc borssal tudtok dolgozni, akár keverve, akár önállóan. Egy nagyon kevés borsot teszek rá, és mutatom nektek a jóféle, nagyon-nagyon kellemes gulyáskrémet. Ezt körülbelül most egy évet ettem el, ezt az eresztést. Teszek mindenhova egy ilyen bő teáskanálnyi mennyiséget, és a 44-es kezemmel gyönyörű szépen bele fogom masszírozni. Túloldalt ugyanez. Utána viszem a hűtőbe lefóliázva, míg elkészítjük a tölteléket. Egyébként ezt a folyamatot bőven egy nappal előtte már el lehet végezni. Hadd érjenek a húsik. Kezdünk a töltelék alappal, zöldhagyma, újhagyma, fokhagyma, és mint említettem, akár lehet többféle hagymával is dolgozni. Újhagymánál úgy szoktam eljárni, nyilvánvaló a fehér és a zöld részét is belepakolom, nagyon-nagyon szép színek és ízek alakulnak ki. Ezt egyszerűen ilyen pici kis karikákra össze fogom vágni, a fokhagymát meg fogom roppantani, sok-sok videóban mutattam nektek, és egy kanál zsíron egyszerűen elkezdem lehúzni őket. Na, meg is vagyok vele, jöhet a fokhagyma, ezt félrekoltom, és fokhagymánál tudjátok, egy ripi-ropi, nézzétek meg, gyönyörű szépen megdurrant, így szeletelem föl. Jöhet a hagymák lefuttatása, zöld hagyma és fokhagyma szinten, annyit tettem, egy evőkanál zsíradékot helyeztem a wokba, ebbe a pillanatban úgy, hogy még teljes mértékben nem olvadt el, nem tűzforró, rá lehet tenni, ezt meg is teszem, rákotrom, és lényegében, ahogy szoktam volt mondani és mutatni nektek, épp egy nagyon-nagyon pici sót teszek hozzá, minél előbb és kényelmesen, kellemesen rodjanak össze. Ez a pirítási folyamat lényegében egy 1,5 perc. Addig összevágjuk a csirkemájat és a füstölt alját. Figyeljetek oda, ne égjen meg. Le lehet venni takaréka nyugodtan. Jöhet a füstölt alja feldarabolása, felkockázása. Annyit szoktam tenni, ebben az esetben 2-3 szeletke. Egyszerűen elcsikozom, ezt is sok-sok videóban mutattam. Egy picit elrendezem, és lehetőleg ilyen kicsi kockákra vágom össze őket. Töltés szinten nagyon-nagyon fontos, kényelmesen tudjunk dolgozni. Ennyi az egész. Jöhet a második szeletke, vagy a második 2 szeletke. Ennyi, összerendezitek, és megszületik a sok-sok kis apró kocka. Hamarosan ez is megy a hagymákhoz. Na, meg vagyok vele, és jöjjön a csirkemáj. Pontosan lényegében ugyanígy járok el, pici kockákra fölvágom őket. Kezetekre vigyázzatok, nagyon-nagyon fontos. És nyilván a máj legyen megpucolva. Hamarosan pirítjuk őket. Nagyon kellemesen megrogyott a zöld hagyma, nézzétek meg. Hú, de csodálatos, imádom a színeket. Na, ebbe a pillanatban jöhet rá az aprított máj, bele fogom kotorni, és lényegében körülbelül egyetlen 1 percig át fogom pirítani. Az a cél, hogy a teljes mértékű nyers állag tűnjön el. Amíg ez a jóság pirul, odébb lépek, és az 1 darab zsömlét szépen beáztatom. Ez egy 115 g-os zsömle egyébként. Tehát akinek kisebb zsömléje van, nyugodtan 2-t lehet használni. Ennyi. Bele kell egy picit nyomizni, és pár pillanat alatt meg fog ázni. Természetesen utána alaposan ki fogom nyomni. 1 perc elteltével mutatom nektek a májat. Nagyon szépen eltűnt a nyers állag. Annyit fogok tenni, hozzápakolom a talját, füstölt talját, közben pakolok, hozzáadok egy ilyen csapott teáskanál majorannát, és ebben a pillanatban hozzálapátolom a csípőset. És mint említettem, természetesen ezt ki lehet hagyni, aki nem szereti a csípős ízeket, vagy éppen édes paprikával lehet kiváltani. Össze fogom pirítani, ez kb. 2 perc, és készülhet a zsemlés töltelék. Addig összevágjuk a petrust.
Mielőtt összevágnám ezt a két kis csodacsokrot, amit egybeépítettem, és alaposan átmostam, nézzétek meg, nem tüneményes? Zsenge, nagyon-nagyon finom. Na, tudjátok, oda vagyok érte, nagyon szeretem a petrust, és lényegében minden töltelékbe bele szoktam építeni. Hát nagyon kevés étel van, természetesen van olyan, ami nem igényli a petrezselmet, de ahol helye van, higgyétek el, belekerül. Na, mielőtt összevágnám, és látjátok ezt a jóképű kis zsemlét, hogy mekkora lett belőle, el fogom felezni, és lényegében az a cél, és nagyon-nagyon fontos, hogy alaposan, hát teljes mértékben nyomjátok ki. Na, ez a lényeg. Víz ne maradjon benne. 8-10-szer nyugodtan át kell menni rajta, és alaposan ki kell nyomni belőle a vizet. Itt még jön egy picurka, ennyi, kezit csókolom, teszem át, jöhet a második fele. Szépen megdagadt. Van benne anyag, ez azt jelenti. Azonnal vágom a petrust. Következő lépésben az említett petrezselyem összevágása, semmi extrázis nincsen benne, rengetegszer mutattam, összefogjátok, összeszorítjátok, és gyönyörű szépen így összevágjátok. Lehetőleg finomra. Ha gorombára maradt, az se baj. 4-szer, 5-ször, 6-szor én is át fogok még menni rajta. Zsenge szárak maradhatnak benne. Következésképpen összeállíthatjuk a tölteléket. Ki van nyomkodva a zsemle, elő van készítve ez a jófajta kis füstölt, alapos, csirkemájas töltelék. Nagyon-nagyon kedveljük, és nyilván, mint elmondtam, akár még lehet itt gombával, akármivel dúsítani, ez itt teljes mértékben egyébként pompás. Na, sok jó alapanyag, kis helyen is elfér, című fejezet. Szépen rákotolom a zsömlére, és lényegében mindent hozzá fogok adni. Egy nagyon-nagyon pici sót teszek még hozzá, borsot, jöhet rá a petruska. Ezt nézzétek meg. Hát ez valami csoda. Imádjuk. Na, petruska művek, rákotolom mondjuk a felét, főzök egy kis petrusos burgonyát is, annak meghagyunk, jöhet az egy egész tojás rá, éppen egy pici só még, és nyilván el szoktam mondani, kóstoljatok. Tehát amikor össze van keverve, nyilván meg lehet kóstolni. Tökéletes, tisztakész technológia, össze fogom dolgozni, ennyi az egész. Lehetőleg kézzel, én avval szoktam. Ezt kanállal normálisan összekeverni nem lehet. Úgy, mint akár a fasírtot. Nagyon-nagyon pompás. Mindjárt meg is vagyok vele, és lényegében hozom a húsokat a hűtőből, jöhet a töltés. Fantasztikus illata van. Nagyon gyorsan kóstolok egyet. Eldolgoztam a zsemlét benne normálisan, ez is nagyon fontos. Na, nézzük, mit alkottunk. Első osztályú. Semmi nem hiányzik belőle. Hozom a húsikat. Gyönyörű szép a töltelék. Következő lépésben jöhetnek a húsik betöltése, és itt előre mondom, hogyha esetleg egy nagyon pici töltelék marad, tehát inkább mindig úgy készüljetek, hogy egy nagyon pici marad, meg lehet sütni egy pici fóliába, vagy éppen, hogyha több maradna, túl készül a töltelék, akkor sincsen semmi baj, hiszen el lehet csomagolni légmentesen egy zsugorfóliába, és mondjuk lehet tervezni pár nap múlva akár egy csirkecombsütést, csirkemelsütést, és ott a bőr alá be lehet tölteni, tehát anyag nem vész el, csak átalakul. Na, kijöttek a tarják, jöjjön a pakolás, és látjátok, nem sajnálom, mondjuk indítunk ennyivel, ez tökéletes mennyiség, egyszer megfogom, áthajtom, itt a hátjánál van egy nagyon pici, és nem kell vele foglalkozni, még javítani is tudok rajta egy nagyon picit. Hozok fogvájót magammal, visszahajtom a húsit itt, és lényegében mindig ott kell elszúrni a húst, ez nagyon-nagyon fontos, hogyha egy kicsit túlnyúlik az oldala, visszahajtjátok, és ebbe a pozícióba jöhet az első elszúrás, egy jobbos, megyek bal oldalra, tökéletes,
és a végét itt középtájékon le is zártam, kezit csókolom, meg van töltve egy husi. Természetesen ez majd kap még egy nagyon pici paprikás lisztet, igényli, nagyon-nagyon jól mutat neki, és egy pici olajsprével meg fogom fújni, kis dezodorral, ahogy szoktam volt mondani, és utána pakolom be a sütőbe. Egyébként így elnézve az első részt nem is fog maradni nagyon töltelék, éppen egy nagyon-nagyon pici. Második széria, és ugyanígy járok el. Picit visszatoljuk, meg lehet igazítani. Itt például hajtom vissza a husit, de lényegében ez egyértelmű. Tökéletes, jöhet a második oldal. Ezt is elszúrom, töltelék nem fog kijönni. Nagyon-nagyon patent, és jöhet a közepe. Alsó széle közepe, aki volt katona, azt tudja. Ennyi. Haladunk tovább. Készítek egy kevés paprikás lisztet, és természetesen itt is elmondva, csak hogy tudjatok róla, akár ezt a folyamatot ki lehet hagyni. Tehát nem fontos paprikás lisztbe beleforgatni, mi nagyon szeretjük, ezért teszem ezt meg. Mindenki el tudja dönteni, hogy mennyire kellemes ez neki, vagy nem, vagy mennyire szereti, vagy éppen nem. Tehát annyit fogok tenni, körülbelül kilapátolok, hát durván egy ilyen 2,5 evőkanál lisztet, finom lisztről beszélek, és hozzáteszek egy ilyen pupos teáskanálnyi édeslemes piros paprikát, nem kell, hogy csípős legyen, elkeverem egyszerűen, összedolgozom, és lényegében a húsokat meg fogom mártani benne, annyi, hogy miután ezt megtettem, egy nagyon picit le kell ütögetni nyilvánvaló, tehát ne vastagon álljon rajta, mint akár egy natur szeletet sütnétek. Azt is belemártjátok, lekocogtatjátok, ennyi az egész. Na, itt alaposan el kell dolgozni, ez a lényeg. És a tányér forogjon neti, ez is nagyon fontos. Na, meg is vagyok vele. Jöhetnek a húsik, kezdjük ebben mondjuk. Gyönyörű szépen belelapátolom. Egy nagyon picit teszek mindenhova. Hozok még egy tányért magammal. Visszafele. Legyen mondjuk egy mély tányér, mert nincsen kéznél lapos. És miután itt készen vagyok, alaposan, jusson mindenhova, ez fontos, alaposan le fogom rázni, tehát ne álljon rajta a liszt. Ennyi. Így járok el az összesnél. Azonnal toljuk a sütőbe őket. És a burgers már fel is tettem főni. Nagyon-nagyon patent, nézzétek meg. Meg vagyok vele. Lekocogtatom. Így fog belekerülni a sütőbe. Lassan jöhet a sütés, de előtte, mint említettem, egy nagyon picit meg fogom fújni olajjal. Na most ajánlom nektek, hogy akár körbe is lehet fújni a húst, én nem szoktam. Én egyszerűen így kezdésképpen csak megfújom a kosárnak az alját. Ennyi. Belehelyezem az első húsit, picit elrendezem, és lényegében így megfújom a tetejét. Jöhet a következő. És nagyjából azért úgy kell alakítani itt a területet, hogy kényelmesen elférjen a 4 szeletke. Tökéletes. Na, gyere csak kifele. Nagyon pozitív. Ezt ide helyezem, picit elrendezem, és úgy szintén ennek is adok egy keveset. Megmosom a praclimat, és tolom be őket. Nagyon-nagyon csinosak. Jó, több olaj nem is kell. Ennyi. Mehetnek a jóféle ördögbatyuk a forró levegős sütőbe. Nagyon-nagyon egyszerű az elkészítés, a sütési módozat. Első körben 170 fokon fogom sütni 25 percig. Onnan jön majd egy pici váltáska, egy picit rápirítunk, de mutatom nektek szakaszaiba. Utolsó betekintés nyers állapotába, szépségesek, jóságosak. Hát én tiszta szívből ajánlom, hogy mindenki pakolja oda, nagyon-nagyon finom étel. 170 fok, 25 perc, indítom, természetesen szakaszaiba mutatom nektek. Már most nagyon-nagyon éhesek vagyunk. Na, hamarosan mutatom 25 perc elteltével, hogy mi utána a séma.
25 perc elteltével mutatom nektek itt az eddigi végeredményt, és még nem vagyunk teljesen készen. Hát én úgy gondolom, egy szót se kéne szólnom, gyönyörű szépen megsültek. Na most viszont ismertek, mi nagyon-nagyon szeretjük a kemencés hatást, ez azt jelenti, hogy összességében 200 fokon rá fogok pirítani egyetlen egy percig. Dugom vissza, azt is megmutatom nektek. Na nézzük. 200 fok, és egyetlen egy percig visszateszem. És ott lesz a vége. De így már magában csodálatos, és aki úgy gondolja, már le lehet ülni az asztalhoz. Fajront, készen van az étel. Na, ezt szeretjük mi. Pici kemencés hatás, kezit csókolom. Hagyjuk körülbelül 2 percet pihenni a húsit. Egyébként úgy is lehet hagyni pihenni, hogy ide visszatoljátok, vagy éppen egy fóliát rátesztek, ameddig megterítek, pontosabban előkészülök a tálaláshoz, természetesen utána meg fogom mutatni nektek, vagy, hogyha úgy gondoljátok, akár, és keresem a húsvillámat, amit nagyon jó elpakoltam valahol, tökéletes, meg is vagyok vele, fölvágjuk mondjuk ezt a szépséges szeletet, hogy lássátok így frissében milyen. Természetesen a fogvályokat ki kell piszkálni belőle, és ezt úgy teszem meg most. Na, erre nem készültem, de megtaláltam. Hozom a szálkacsipeszt, és egy-két mozdulattal már ki is varázsolom. Az utolsó eltűnt, na majd mindjárt megkeressük, itt is van-e. Ennyi volt a történet. Megvágom, és mutatom nektek a belsejét, hogy milyen. Na, hát nem is kell semmit mondanom, nézzétek meg. Csodálatos, ezt is ide fordítom. Ennyi, lehet tálalni, fantasztikus illatok, és szépséges, jóságos ízek. Na, tálalunk. Szeretném ide tenni nektek, hogy lássátok. Nagyon-nagyon szép lett. Kész a burgonya is, azonnal jövök, terítek, tálalok. Csodálatos. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek kitálalt formában az ördögbatyút. Egy nagyon kellemes étel, nagyon kellemes frissen sült. Aki szereti a zsemlés töltelékeket, mindenféleképpen ajánlom. Akár el lehet készíteni csirkemelből, akár csirkecomból, pulykamelből, sertésszűzből, karajból. Mindenféleképpen ez a végeredmény, egy csodálatos ízvilág. Itt a taljáknál azért ajánlottam nektek a 25 perces sütés, mindenféleképpen szükség van rá, forró levegős sütőről beszélek éppen, tehát mindenképpen szükség van rá, hiszen talja, és nem karaj, csirkemell, szűz, ott egy picit vissza lehet venni az időből, ennek szüksége van rá, tehát a 25 percre pontosítok, szükség van 25 percen, nagyon-nagyon fontos, süljön át a hús, és természetesen a töltelék attól függetlenül, hogy már hőkezelt, azért az is kapja meg a törődést. Szándékosan benne hagytam a kosárba 3 darabot, hogy így is lássátok. Annyit tettem tálalás előtt, az alul keletkező pecsenyelével egy nagyon picit lefényeztem a húsokat, ti is tegyetek így, vagy akár amikor majd leültük az asztalhoz, egyszer csak öntsétek rá, öntözzétek meg, nagyon-nagyon kellemes az ízvilág. Kevés petrezselmes burgonyával, kovászos uborkával, és én most személy szerint egy kis friss vágott salátával fogom elfogyasztani. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, minden pontosan le lesz írva, hogy szoktam volt a videó alá, érdemes tényleg egy nagyon-nagyon finom étel, dobjátok oda a család, a barát, vagy épp a szeretteitek örömére. Sziasztok, jó étvágyat hozzá, további kellemes hétvégét kívánok!